Lehúnya kék szemét az ég, lehúnya kék szemét a ház.
Mindjárt alszik a rét, aludj a szépen, kis Balázs. Lábára lehajtja fejét, alszik a bogár, a varázs, de lealszik az ének is, aludj a szépen, kis Balázs. A villamos is alszik, s még szemre a robogás, álmában csönget egy picit, aludj a szépen, kis Balázs. Alszik a széken a kabát, szórakozik a szakadás. Máma már nem hasad tovább, aludj el szépen, kis Balázs. Szundít a labdanak is így, az erdő, a kirándulás, a jó cukor is alszik. Aludj el szépen, kis Balázs. A távolságot, mint üvegbolyót megkapod. Óriás lehet, csak húny be kis szemed. Aludj el szépen, kis Balázs. Tűzoltó lezer, s katona, vadakat terelő juhász. Látod, elalszik a nyugat. Aludj el szépen, kis Balázs. Azért, szerettek, jöttem a világra, s lettem új fény, csillag, szülők boldogsága. Szeressetek mindig, igaz szeretettel, a kincsetek vagyok, pici kincs, de ember. Mikor a bölcsőbe szendelektünk, angyalok álmat álmodon, valahogy jót jártál jó mellett. S mi gondoltuk nagy búvon, hogy tönni vigyázz álmainkra, angyal soha hát a szolán, pedig te voltál úr mellettünk, te ököltél a jó anyám. Születésünkkor nevet is kapunk. Az emberek a nevüket szeretik, vagy nem szeretik. Közben kiszólhat, hisz kicsi, amikor elkeresztelik. Nekem te adtad a nevemet, arany szívű édesanyám. Vállalván, hogy apukámmal mellettem állsz, kívánban áll. Figyeled növekedésem, vigasztalsz, ha gyötörögünk. Gyermekednek elvállaltál, és úgy szeretsz, édesanyu. Köszönöm a kedvességet, a bizalmat, a nevedet. Hálálkodnék, de szó helyett bizonyítók a szeretet. Ma éppen azt játszom, hogy zajcsapok. Dübölgök, kattokok, zakatolok. Azt játszom, hogy én egy vonat vagyok. Nyakogok, ugatok, marakodok. Azt játszom, hogy én egy kutya vagyok. Csipogok, fütyülök, csivitelek. Mert én most énekes rigó leszek. Csámbogok, hapsolok, nevekodok. Mert én most egy malac vagyok. Dudálok, beldegek, magyarodok. Én most azt játszom, hogy én kutya vagyok. Köhögök, tüsszögök, sziszákolok, azt játszom, hogy szörnyen áprás vagyok. És most egy nagyot hallgatok, mert azt játszom, hogy hal vagyok. Én, hogy nem dübörgök, kattogok, zakatodok. Nyafogok, ugatok, marakodok. Csipogok, ütülök, csirítelek. Csámcsogok, hagyolok, nyalakodok. Dudálok, bergek, anyarodok. Köhögök, tüsszögök, sziszákolok. Én most csak hallgatok, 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 hallgatok. Mikor járunk a nyitó, és megcsúfolt a dolgom. Ölelgettél, szírógattál, ápoltad a lelkemet. Kedves szóval terelgettél, bármiroszat tettem. Oly sok ilyen vigasztottál, kívánságom mesve. Álmodkodó mesék nélkül sosem mentelesztek. Este beszédre is tanítottál, szívesen mesélek. Elmesélem a szép apom, és szeretlek téged. Ahogy ott van, van a matkók szeretik a vízet, édes drága jó anyácskám, úgy szeretek téged. Majd amikor nagy leszek, egy szép országot veszek. Én leszek ott a király, anyukám a királynő, mint a szépen jövetetek, egész nap lengetem. Ahogy engem ringatok, amikor bölcsőbe rakom. Ha a hintát megtudna, és a szemétbe hunja, elmesélem neki. Száz király is életük. De ne higgyen senki, inkább csak ennyi legyen. Neki adom, ha marad, te lepirodalmányom. Te vagy a nap, fenn az éjjel. Én kis virág, és
nem lenne nap az égen, nem nyílnak ki a kirány nélkül. De szomorú lenne ez a világ, májusi vasárnap, kirányokat szedtem, édesanyukámnak kedvéért tettem. Májusi vasárnap, megígértem százszor, szófogatot leszek, ezután a háromszor. Májusi vasárnap, meg mezei királyok, kedves anyukámnak minden jót kívánok. Megcsúfok egy titkot halkan, el ne árult senkinek, mutasd be majd egyszer hozzánk, hogyha nekem nem hiszed. Szerkünk és angyalhaját én láthatom. Senki más nem lehűl, csak egy angyal. Angyal bizony, nem hitás. Este, mikor ágyba bújok, hozzám hajol betakar, mesét olvas, kettőt, hármat, nem távozik egy hamar. Kakaót főz, mikor reggel felkelek az ágyamból, az iskola kapujában búcsúzóul átkanol. Aztán fürgén tovalebben, s hogy ne sejtse senki meg, angyal szárnya láthatatlan, s ember módon elsiet. Késők, mikor otthon vagyunk, fényezve a nyomában, s újra csillan angyal haja, ott az esti homályon. Szerettük el, mint a gyémánt úgy mindjárt el, hogy új ragyog, elmondtam már milliószor, rettek úgy, hát én vagyok. Vesik mondta születésból, simogatok elke, s hogyha néha úgy visítok, hogy az ég is menne meg, ifjú kézzel mi a gondom, megtörlöd a szemedet, hiszen tudod, hogy mindent megold az anyai szeretet. Elnézted, ha céklalillát vasáztam az ebédnél, s éjjel, hogyha lázas voltam, bőrgattál, meséltél, ápolgattál, bátyolgattál, így tett sorra napra nap. Most már tudom, hogy az anyám éjszaka sem alszanak. Te vagy az én bőrangyalom, hogyha hívlak nem késsel, tudod, annyi szeretlek, nem mondhatom elégszer. Az egyik nagypapa az apukám apukája, a másik nagypapa pedig az anyukám apukája. Amíg kicsi voltam, nem értettem, hogy az egyik nagymama az apukám anyukája. A másik nagypapa nagymama pedig az anyukám anyukája. Amióta nagy vagyok, tudom, hogy kikinek az anyukája, kikinek az apukája, és kikinek a gyereke. De mit igen, a testvérem még kicsi, és nem tudja. Pedig igazán egyszerű, mondtam is Micikének. Akár hiszed, akár nem. Apu az egyik nagymama és nagypapa fia, anyu pedig a másik nagymama és nagypapa lánya. Ez igazán egyszerű, ugye? A nagymamái egész más világ. Ő gazdagabb lesz azzal, hogyha áll. Szíve csodás mesékkel van tele, nem bolondít, andarít vele. Ha rossz vagyok, homlokát a hú átfutja. Aztán volt nincs háború. Ő úgy szeret, hogy hozzáfogható ember nem lehet, csak is varázsló. Ha könnyen budjan, lecsókolja őt. Bármikor hívom, frissen jön elő. Játszani velem minden percben kész. Ezért szeretem, ennyi az egész. Anyukád azt se tudja már, hogy hol áll a feje, és apukának a sok munkától nincs egy perc ideje, és már úgy érzed, hogy tűrhetetlen, hogy senki sem figyel rád, akkor azt ajánlom, ide van. Otthon éppen földeborult az elkészült leves, és azt mondják, hogy miattad van, és mindenki ideges, és ráadásul megint koszos a frissen mosott ruhát. Akkor azt ajánlom, hívd a nagymamát. A nagymama mindig készen áll, és mindig van ideje, és áll a jobban, nem szereti az unokás sem, és ez
mindenki kiabál, mert valaki későn jött haza, és a mosógép se jár, és ráadásul az is van, hogy rendben a szobád, akkor azt ajánlom, mint a nagymamának. A szomszédnő bepanaszol, hogy rossz voltál megint, és hiába mondod védekezésül, hogy nem is voltál kint, és azt hallod, hogy jobban szerint, ha befognád a szád, akkor azt ajánlom, mint a nagymamának. A nagymama mindent megenged, és mindig van ideje, és nála jobban nem szereti az unokát senki sem. Mosolyog akármit csinál,
sok jó játékot kitalál. Van nekem olyan szép ruhád, hogy álmod az egész család. Ha sírok és megsimogat, szeretete jó kedvet ad. Nem is érdemlem meg, talán, hogy tűnjél az édesanyám. Olyan a te szemed, mint a nap az égen, rökkötve kísérlik, mint nem is lépésen. Jóságos kész szemed, könnyen jósulatlan, mint a fényes csillag, mint itt mosolyban. Számoltad-e már az erdőt levelét? Vagy te szállamként a réteg zöld kubét? Hány a csillag fenn az égen halnak leszáll? Hány pacsőt a hangtól, zengő a határ? Hány vízcsepptől zsúg a patak susogása? Hány dombot ráz a szellő susogás? Nem számoltam, drága anyám, egyet tudom én, nem adnálak semmiért se a föld keretén. Megírja a szemét, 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 meg